A friss húsok szállítása során fontos a megfelelő hőmérséklet fenntartása. Rövid bevásárlásokhoz elegendő a hűtőtáska használata, de hosszabb utakra jégakukat is érdemes elhelyezni a hús körül. Különösen nyáron javasolt a hűtőtáska használata, hogy a hús friss maradjon. Így biztosíthatjuk, hogy a termék minősége ne romoljon útközben. A vákuumcsomagolás számos előnnyel jár. Jelentősen meghosszabbítja a húsok eltarthatóságát, megőrizve azok frissességét. Ez a csomagolási forma megakadályozza a kiszáradást és az oxidációt, így a húsok tovább maradnak frissek. Emellett higiénikus, mivel gátolja a baktériumok szaporodását. A légmentes tárolás kényelmes, hiszen nincs szivárgás, és a szagok miatt sem kell aggódni. Rendelj friss, legelős csirkét kényelmesen otthonról. Az online vásárlás lehetőséget ad arra, hogy minőségi termékeket kapj közvetlenül az ajtódhoz. Kóstold meg te is a frissességet, amit a vákuumcsomagolás biztosít, és élvezd a kényelmet, amit az otthoni rendelés nyújt.